Felfedeztem egy youtubert, aki magyar és szokott néha vicces lenni, és biztosan ti is ismeritek, ami V betűvel kezdődik. Nem vagyok nagy okos, de szívesen beszélhetnék róla. Ezt az embert úgy hívják, hogy Dancsó Péter. A zöld dolga pontosabban különböző videókat tud előadni, pontosan itt, YouTube-on. Szokott olyan vicces, paródiás, rajzfilmes, akciófilmes, rajz vagy sorozatos, többet már nem tudok mondani, olyan videókat szokott töltögetni, vagy már régen volt ez. Bár szokott filmekről és dolgokról beszélni, vagy mesélni. Én bizonyára nem ismerem ezt az embert, de ha ír nekem itt YouTube-on, akkor én annyit írnék, hogy hello. Még annyit mondok, hogy szokott beszélni állatokról, vagy ülényekről és fantáziáról. Régebben a cápás filmekről szokott témázni, például a Sharknado, meg a cápa, robotkrokodil, az nem is cápás. Meg még volt az a Transformers, Terminators, Nincs megváltás, és Titanic 2. A Titanicnak csak egy része van. De hülye tud lenni mindenki. Csináljátok utána! Ennyire kemények vagytok! Annyi a pici javaslatom, ha egyszer találkoznék ezzel a sráccal, akkor én meghívnám egy kávéra. De lehet, hogy ez még odébb lesz. Ennyi.